Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a csatornán. A mai videóban Mike Tysonról lesz szó, az egyik leghíresebb ökölvívóról, akiről valószínűleg azt gondoltad, hogy mindent tudsz. De készülj fel, mert most olyan történeteket fogsz hallani, amelyek biztos vagyok benne, meg fognak lepni. Kezdjük azzal, hogy Mike Tyson gyerekkorában galambokat tenyésztett Brooklynban. Ez talán meglepőnek tűnhet, hiszen őt később a világ egyik legagresszívabb sportolójaként ismerték meg. Mike tinédzserként szenvedélyes galambtenyésztő volt, és órákat töltött a brooklyni háztetőkön, ahol gondozta a madarait. Egy alkalommal egy helyi bandatag megölte az egyik kedvenc galambját, ami annyira feldühítette a fiatal Mike-ot, hogy ez volt az első alkalom, amikor komolyan megvert valakit. Ez az esemény sok tekintetben meghatározta a későbbi pályafutását, hiszen rájött, hogy képes megvédeni azt, ami fontos számára. A galambok iránti szeretete máig megmaradt, és még felnőttként is gyakran beszél arról, hogy mennyire fontos szerepet játszottak az életében. Sőt, még egy dokumentumfilmet is készített erről a szenvedélyéről, amelyben részletesen mesél arról, hogyan mentették meg őt ezek a madarak a nehéz gyerekkori évek alatt. A galambtenyésztés megtanította neki a türelmet, a gondoskodást és a felelősségvállalást, olyan értékeket, amelyeket később az ökölvívásban is kamatoztatott. Mike Tyson pályafutása során 44 mérkőzést nyert meg kiütéssel, ami valóban elképesztő teljesítmény. De ami még ennél is megdöbbentőbb, hogy ezek közül 26 kiütés az első 3 menetben következett be. Tyson sebessége és ereje olyan volt, hogy sok ellenfele még fel sem melegedett rendesen, amikor már vége is lett a mérkőzésnek. A leggyorsabb profi boxmérkőzése csupán 30 másodpercig tartott, amikor Marvis Frazier-től, a legendás Joe Frazier fiától szerezte meg a győzelmet. Ez a mérkőzés tökéletesen bemutatta, milyen pusztító erejű ütésekkel rendelkezett a fiatal Tyson. Híres volt a fejmozgásáról és a testközeli küzdelemről, amelyeket edzője Cus D'Amato tanított neki, és amelyek teljesen megváltoztatták a nehéz súlyú boxot. Ellenfeleinek egyszerűen nem volt esélyük, mert mire reagálni tudtak volna, Tyson már 3-4 ütést is bevitt. A kiütéseinek brutális ereje olyan hírnevet szerzett neki, hogy sok boxoló már a mérkőzés előtt félni kezdett tőle, ami óriási pszichológiai előnyt jelentett számára. A 90-es években Mike Tyson több bengáli tigrist is tartott háziállatként, ami egy hivatásos sportoló számára meglehetősen szokatlan hobbi volt. Összesen 3 tigrise volt, és állítólag darabonként több mint $70,000 fizetett értük. A tigrisek gondozása havonta körülbelül $4,000 került neki, beleértve az étkezést és az állatorvosi ellátást is. Mike nagyon szerette ezeket az állatokat, és gyakran játszott velük, még akkor is, amikor mások a veszélyekre figyelmeztették. Egyik történet szerint egyszer egy tigrise átmászott a kerítésen, és majdnem megtámadott egy szomszédot, akinek végül Mike pénzt fizetett, hogy ne jelentse be az esetet. Végül a 2000-es évek elején meg kellett válnia a tigrisektől, miután rájött, hogy túl veszélyesek ahhoz, hogy magánházban tartsa őket. Egy interjúban elmondta, hogy bár imádta a tigriseket, belátta, hogy nem való nekik a fogság, és jobb helyre kellett kerülniük. Ez a tapasztalat sokat tanított neki az állatokkal való felelős bánásmódról és arról, hogy a szeretet olykor azt jelenti, hogy elengedjük őket. Mike Tyson pályafutása során több mint $400 millió keresett, ami elképesztő összegnek számít. A 80-as és a 90-es években a világ legjobban fizetett sportolója volt, és egyetlen mérkőzéséért is akár több $10 millió kapott. Azonban a rossz pénzügyi döntések, a pazarló életmód és a körülötte lévő kihasználása miatt ennek jelentős részét elveszítette. Tyson olyan dolgokra költött, mint az egyedi gyémántnyakláncok, amelyek több $100,000 kerültek, illetve egyszerre 18 luxusautóra. Volt olyan időszak, amikor havonta több mint $400,000 költött csak személyzetre és biztonsági őrökre. A 2000-es évek elején csődöt jelentett, több mint $23 millió adóssággal. Ez a tapasztalat keményen ráébresztette a pénzügyi felelősség fontosságára, és később nyíltan beszélt arról, hogyan bukott el anyagilag. Szerencsére az utóbbi években sikerült visszatérnie új vállalkozásokkal és egy saját kannabiszfarmmal, ahol most már sokkal bölcsebben kezeli a pénzügyeit.
2009-ben tragédia érte Mike Tyson családját, amikor 4 éves lánya, Exodus, egy borzalmas otthoni balesetben életét vesztette. A kislány véletlenül beleakadt egy futópad kábelébe, amely megfojtotta. Exodust 7 éves bátyja találta meg, és azonnal értesítette az édesanyjukat, aki megpróbálta újraéleszteni a kislányt. Azonnal kórházba szállították, ahol egy napig eszméletlenül feküdt, de végül nem sikerült megmenteni az életét. Mike akkoriban Las Vegasban tartózkodott, és amikor meghallotta a hírt, azonnal a családjához sietett. A tragédia mélyen megrázta, és később interjúkban arról beszélt, hogy ez volt élete legnehezebb pillanata. Azt mondta, hogy bár az ökölvívásban sok fizikai fájdalmat átélt, semmi sem hasonlítható ahhoz, amit egy gyermek elvesztése jelent. Ez az esemény segített neki átértékelni az életét, és sokkal közelebb került a többi gyermekéhez, igyekezve megbecsülni velük minden pillanatot. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Mike Tyson élete során többször is börtönben ült, de a leghíresebb esete a 90-es évek elején történt. 1992-ben 6 év börtönbüntetésre ítélték nemi erőszakért, miután egy szépségverseny résztvevője feljelentést tett ellene. Tyson végig tagadta a vádakat, és ma is azt állítja, hogy ártatlan. Végül 3 évet töltött börtönben, és 1995-ben szabadult. A börtönben töltött idő alatt rengeteget változott. Elkezdett olvasni, az iszlám hitre tért, és felvette a Malik Abdul Aziz nevet. Sokan azt mondták, hogy a börtön megváltoztatta őt, és sokkal elgondolkodóbb, filozofikusabb emberré vált. Amikor kiszabadult, szinte azonnal visszatért a boxhoz, és rövid időn belül ismét világbajnok lett. Azonban a börtönbüntetés megbélyegezte a hírnevét, és sokan máig vitatkoznak arról, hogy valóban bűnös volt-e vagy sem. A 90-es évek végén történt Mike Tyson pályafutásának egyik legbizarrabb pillanata, amikor egy mérkőzés közben leharapta Evander Holyfield fülének egy részét. Ez az esemény 1997-ben történt a második mérkőzésükön, amelyet már előzetesen is feszült várakozás övezett. Az első menetekben Holyfield többször is fejelte Tysont, ami szemmel láthatóan feldühítette a korábbi bajnokot. A harmadik menetben Tyson hirtelen leharapta Holyfield jobb fülének egy részét, ami óriási botrányhoz vezetett a ringben. A mérkőzést ideiglenesen félbeszakították, de a folytatás után Tyson újra megpróbálta megharapni Holyfield másik fülét is. A bíró végül kizárta Tysont, és óriási káosz tört ki a ringben, miközben a közönség fütyült és üvöltött. Tyson később azt mondta, hogy elvesztette a fejét a dühtől, és hogy Holyfield folyamatos fejelései miatt nem tudta tűrtőztetni magát. Ez az incidens örökre beírta magát a sporttörténelembe, mint a profi box egyik legbizarrabb és legbotrányosabb pillanata. Mike Tyson élete mindig is szorosan összefonódott a popkultúrával, és számos filmben, sorozatban és zeneszámban utalnak rá. Az egyik legemlékezetesebb szereplése a Másnaposok című filmben volt, ahol saját magát alakította, ami hatalmas sikert aratott. A filmben Tyson elénekelte a Phil Collins által híressé tett In the Air Tonight című dalt, ami kultikus pillanattá vált. Ezen kívül több animációs sorozatban is feltűnt, például a Mike Tyson Mysteries című saját sorozatában, ahol egy rejtélymegoldó csapat vezetője volt. A sorozat humorosan utal Tyson valós életére, és olyan vendégszereplők is feltűntek benne, mint egykori ellenfelei. Tyson azt mondta, hogy nagyon élvezi, hogy képes önmagán nevetni, és hogy a sorozat segített neki feldolgozni a múltját. Emellett számos rapper és zenész is megemlítette őt a dalaiban, például Tupac, Eminem és Jay-Z, ami jól mutatja, milyen nagy hatással volt a kultúrára. Tyson maga is megjelent több videóklipben, és barátságot ápol sok híres zenésszel, akik tisztelik és csodálják őt. Az utóbbi években Mike Tyson egy teljesen új üzleti vállalkozásba fogott, amely sokak számára meglepő lehet. Cannabis termesztéssel foglalkozik. A Tyson Ranch nevű farmja Kaliforniában található, és egy több mint 100 000 négyzetméteres területen legális kannabis termesztenek. Tyson szerint a kannabis segített neki megbirkózni a múltbeli traumákkal és a függőséggel, ezért úgy döntött, hogy mások számára is elérhetővé teszi. Az üzlet rendkívül sikeres lett, és Tyson elmondása szerint havonta körülbelül $40,000 értékű kannabiszt fogyaszt személyesen. A farmján nem csak termesztenek, hanem egy teljes rekreációs központot is létrehoztak, ahol az emberek pihenhetnek és kannabis termékeket próbálhatnak ki.
Tyson szerint ez az üzlet segített neki pénzügyileg talpra állni a csőd után, és végre valami olyasmit csinál, amiben hisz, és ami segít az embereknek. Emellett saját kannabisztermék vonalat is indított, beleértve édességeket, olajokat és egyéb termékeket, amelyek mind az ő nevét viselik. A vállalkozás olyan sikeres, hogy Tyson elmondta, ez az első alkalom az életében, amikor valóban büszke arra, amit csinál, és nem csak a pénzért teszi. Nos, ezek voltak a mai érdekességek Mike Tysonról, remélem, hogy tetszettek. Ha még nem tetted meg, mindenképpen iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a hasonló érdekességekről. És most írd meg kommentben, hogy te mit gondolsz Mike Tyson pályafutásáról, és szerinted megérdemli-e a második esélyt. Várom a válaszaitokat, és találkozunk a következő videóban.